Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 13. részénél, Sokotóval, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Szóval nem tudom azt mondani nektek, hogy úgy mik a célok, de az egy cél van, biztos, le kell jutnunk Dél-Afrikába. Na, megvárom, míg mindenki visszatér majd. Most elvileg kaptam egy kis korlátozást, mert túl sokáig voltam oda, de hát most ez van, nem tudok mit csinálni sajnos, valahogy meg kell oldanom, hogy az élőadás az folyamatosan menjen. No, akkor lássuk, hogy mifán történik a dolog, haladjunk is tovább a mi kis játékunkban. Jó, most már azt is tudom, hogy akkor ezek szerint 10 perc, amit így tudok csinálni, konzervatív pártnak semmit nem adok. De nem ár. De nem ár. És miért érzékelsz inaktivitást? Itt vagyok. Hello TikTok, itt vagyok. Ne aggódjál, itt vagyok. Itt vagyok, csak elmentem egy kis szünetre. Na hát most ne izéljél már velem, légy szíves. Komolyan mondom. Hihetetlen. Na jó. Ki kell még ezt tapasztalnom, hogy ez hogy működik. No, adjunk nekik politikai erőt, vagy momentumot, jó? Kapjanak momentumot, nem tudok mit csinálni velük. Sajnos, ja, és igen, azt akartam megnézni, hogy hát ha be tudok hívni, mondjuk vallásiakból valami értelmesen, nem. Nem tudok tanácsadót olyat behívni, hogy az nekem jó legyen. Szóval háborúzgatunk Ashantival. Juhu. Jó, lassan elkészülnek az ágyújaim, és akkor nem lesz belőle probléma. És kitör a háború 1879. május 3-án, szóval neki is állunk harcolni Asahi ellen, vagy Ashanti ellen. Na, ki jött? Egy teokrata. Még jó, hogy azon gondolkodtam, hogy behívok valakit. Erre jön egy teokrata. Ideológiájú emberke. Hát roppantul örülök. De tényleg. Lehet, hogy ezt nem így fogom csinálni. Lehet ezt a szünet dolgot elengedem, és inkább mindig újra indítom a streamet, de majd kiforja magát. Na, most csak írni se tudok, de hát puff neki. Na, szóval háborúzzunk akkor. Ívete ketyegjél lefele sürgősen. Jó van, viszonylag nagy tempóban ketyeg lefele. Ezt nagy örömmel látom, hallom. Jó, horvátoknál ugye lázadás van. És a választások... Jaj, de már! Komolyan. Ó, hát kapjatok akkor ti. Hát komolyan mondom, nem hiszem el. Jó, 2 ágyúgyár kész. Ami azt jelenti, hogy... kezdjetek el szépen embert felvenni. És mehet az újabb technológiával. Na, meg is van a Quini technológia, hála az égnek, ami azt jelenti, hogy elindulhatok más irányba is, mint például erre, meg 100 000 pénzbe kerül, oda nem. Oda most én nem szeretnék menni. 1800 nap. Hát ez nem kevés. Maradjunk annyiba. Mi a probléma? Hőbörgés az nagyon van, azt látom. Itt van.
itt van. Jó. Élelem, ilyesmit, azt még nem tudok. Jó, a Quini technológia megvan, hála az égnek. Szervusz András. Látom, visszatértél. Közben kaptam egy ilyen kis mini kis ö, büntit, mert hogy oda voltam egy 10-15 percig, de hála az égnek legalább nem szakította meg az élőadás, mindegy, ezt majd még kitapasztalom. Kérdésedre a válasz, hogy mit adnak a cégek amúgy a gazdasághoz. Igazából a cégek amúgy azért jó dolgok, mert ezeket a bónuszokat tudod belőle kivenni. Tehát a cégeknek a bónuszai, ugye presztízsértékű dolgokat is lehet gyártatni, és akkor az is nagyon jó, és ezen felül meg ugye mindenféle érdekes bónuszok. Tehát igazából, hogyha a cégeknek jól megy, nagyon jól megy, mert ugye itt is például én azért nem kapom meg ezt a Prestige cuccot, tehát ezt a precíziós szerszámokat, mert ugye nem érte el még tehát nincs maxol a produktivitása, mert csak akkor adja meg. Tehát igazából ezeket adja. Tehát azért mondom, hogy hogyha igazából nem is használod a cégeket, nem vesztesz vele, ez igazából a játékban szerintem egy ilyen harmadlagos dolog, de egy jó pofa dolog. A másik kérdésedre a válasz, hogy a szocializmusból mit gondolok a játékban. Lássuk csak, igazából, ha belegondolunk, ugye itt a szakszervezetek kezdik el a dolgot, és ugye lép át a játékba majd aztán szocializmus és a kommunista rendszer irányába, egy pártrendszer, stb. Ugye felelhető ugyanúgy itt a játékban. Nagyon komoly előnyöket tud adni, szóval talán azt tudom mondani, hogy minthogyha talán egy ilyen úgymond meta dolog lenne a játékba. Erős tud lenni, pláne mondjuk gazdaságban még utána még egy command economy is, tehát egy tervgazdaságot behozni a játékba. Nem feltétlenül ez a legjobb, ugye a laissez-faire szokták mondani, hogy igazából automatán megy minden, szóval ja. Tehát igen, nagyjából ezt tudom elmondani. Ugye, hogyha be van vezetve az egy pártrendszer, akkor lényegében folyamatosan legitim kormányod lesz, tehát nem lesz itt nagyon a radikálisokkal mondjuk problémád. Ö, Nagyjából ezt tudom így neked elmondani. Meg ugye a szocializmussal jön be néhány munkástörvény, ja nem, ez speciál pont a szociális segélytörvények. Hol van? Itt van. Itt vannak például a munkavédelmi törvények, tehát a munkás törvények, nem butaság amúgy ezeket is majd bevezetni. Szóval, igen, ezek. Nagyjából ezt tudom neked elmondani róla. De erős. Ha úgy nézzük, erős, viszont a világban nem szeretik. Tehát a szocializmus nem szeretik így a játékban. Így a játékban, és ezáltal így. Na, én meg például a kooperatívot nem ismerem annyira. Na, én meg nem kutatok közben. Hát a Command Economy-ról annyit kell tudni, hogy hol vagy, merre vagy. Itt vagy arccal előre. Szóval őróla azt kell tudni, hogy igazából onnantól kezdve, hogy ezt bevezeted, lényegében az államkasszából megy minden. Tehát minthogyha veszteséges egy adott gyárad, akár egy vasbányád, egy bármit, tök mindegy, és minden plusz is ide jön be. Az investment pool viszont, tehát a befektetői alapok, azok megszűnnek. Az lényegében nem lesz, az jóformán nulla lesz, mert elméletileg ez a pénz is, ezt így egyszer így tapasztaltam, egyszer úgy tapasztaltam a játékba, de így is, meg úgy is, ez is megy az államkasszába. Tehát mindent az állam irányít. Ez lehet egy nagyon nagy gazdasági plusz bevételnövekedés is, de akár haza is vághatja és államcsődbe mehetsz egy pillanat alatt, mert egyszerűen nem áll készen úgymond az ország a tervgazdaságra. Tehát nagyságrendileg így tudom neked ezt elmagyarázni. Tehát ott minden pénzt te kezelsz, lényegében. Na, kutassunk már valamit közben. Valami érdekeset. Ez nekem pont jó lesz. Vagy production. Milyen a productionbe?
Chemical. Ez most annyira nem izgat. Nem, menjünk ezzel. Az úgy jó lesz. Ha esetleg érdemesnek tartjátok a streamet, akkor kérlek osszátok, meg dobjatok egy pár lájkot is. Hát ha találunk még olyan embert, aki szereti a hasonlószerű játékokat, és még jobban el tudunk cseverészni. Nagyon szépen köszönöm. Na, mi van? Csak is kizárólag a konzerv... Jó, hát ez esélyem nincs bárki mást itt behozni a politikába, itt a játékba, szóval... Na, közben elindult a buli, törökök ütik a ruszkikat, ahogy látom. Itt melyik háborúról van szó? Igen, erről a háborúról van szó. Tehát itt a törökök a saját kis vazallusi seregével, itt meg a spanyolok is beálltak. És a saját kis meg Egyiptom állt még be. Szóval Egyiptom meg délről üti a törököket. Érdekes, érdekes. Jó, oké, elbuktuk a törvényt. Ezt így le is állíthatom. Köszönöm szépen a lehetőséget. Áj, de kár érte. Na, közben a mi háborunk hogy halad? Ahogy látom, átgyaloglunk rajtuk, mint kés a vajon. Ja, megtörténtek a választások. Természetesen a konzervatív párt nyert. Né, és az értelmiséget behozzuk. Oké. Ez -6 lenne. Ja, most fölfele megyünk tényleg. Ez -16. Totál szeparatizmus. Még mindig a kutya se támogatja, mi meglepő módon. Viszont ezt támogatják, tehát ebbe én mindjárt bele is fogok. Kulturális dolgokba. Igen, tudom, hogy nem teljesítem, mert nem tudom teljesíteni. Sajnos. Jó, meg is van. Innentől kezdve Asa is mi alánk tartozik, ami azt jelenti, hogy érdemes lenne elkezdeni vele is javítani a kapcsolatot, és lehet, hogy kéne egy rivális, vagy kettő, mondjuk te itt, és akkor elkezdeni a franciákkal javítani a kapcsolatot. Jó, akkor veled is rivalizálok, veled is rivalizálok, veled is rivalizálok. Úgy, köszönöm szépen. És akkor a britekkel is javítjuk a kapcsolatot, és a ruszkikkal is javítjuk a kapcsolatot, mert ezeknek muszáj mindenféleképpen, hogy menjem. Jó. Király. Aj, mit nem csináltam? Nem kezdtem el felvenni. Jó, hát ezt a részt muszáj leszek akkor TikTokról majd megoldani. Ó, a manóba. Hihetetlen. Na mindegy. Mindegy, ez van. Hello, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Jó, van még valamennyi lóvénk. Szépen készülnek az egyetemek. Hogy állunk? Fegyverből hiányunk van egy icipicit. Törökök pedig... Törökökkel ezt most már megtakíthatom. Nem tárgyalom újra.
Na, mi újság van? Így van, vezessétek be. Mert nagyon szeretném, hogyha bevezetnétek. És csökken. Csökken az írás tudás. Nevetséges. Komolyan mondom, nevetséges. Hihetetlen. Hihetetlen tényleg. Hello, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Jó. Haladunk tovább. Ugye még mindig a technológiára vagyunk rákattanva, elég keményen. És megpróbáljuk ugye az egyik legjobb kulturális dolgokat bevezetni. Na, átment szövegezés fázisába a törvény. Hála az égnek. Jó, közben egy event. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Radikálisok. Hát természetesen radikálisok, mert arra aztán annyi szükségem van, hogy ez hihetetlen. Jó, hajók szépen lassan készülgetnek. Lehet, hogy még abból is építek egy pár darabot. Ide egy ötöt. Beninbe meg. És reméne. Azok gyorsan megvannak amúgy. Hála az égnek. Az is érdekes, hogy... Ja, hogy most a supply hajókat... Kész vannak? Ó, kész vannak a hajóim. De jó. Hát akkor... Ez egyesbe légy, csak azt nem értem, hogy miért kell itt ezt tényleg folyamatosan szétszedni. Mindjárt rájött talán, hogy kell ezt úgy csinálni, hogy jó legyen. Szeretném ahhoz a flottához csatolni folyamatosan az új hajókat. Jó, most átpakoláztam őket. Tök jó, van 9 hajóm. Zuluval mi újság? Zulunak van picike kis katonái. Jó, akkor innen azt mondom, hogy a negyedik hadtestbe küldök még át 6 embert. Úgy, köszönöm szépen. Menjen szépen fölfele. Nagyon jó, szavazásban van. Halleluja! Végre valahára. Na, admirál rang. Megvan. Katonai technológiában. És a fieldwork kezdett el nálunk jönni. Ami ez, már kattanunk is rá, csináljuk meg. Jó, 1880-ba járunk. 10. hajómmal itt mi újság? Low fregat. 9 hajó. Na. Hát akkor légy szíves. Még egy ilyet gyártsál le nekem. 23 hét. És hogyha az megvan, akkor innentől kezdve megyünk és megtámadjuk Zulut. Na, közben egy event. Szeretem a technológiát, jöhet. Jöhet, 9 hónap múlva. Tudom, nem tudok vele mit csinálni sajnos. Tisztában vagyok vele. Kár érte. Na, meg is van. 1880. április 12-ére a kulturális exclusion-t bevezetjük, tehát lényegében a
teljes afrikai népcsoportosulást elfogadjuk. Minden, ami közös nevezőn van, azt elfogadjuk. Ez miért van ide kirakva? Bocs, de ez engem így nem feltétlen érdekel. Jó. Király. Ami azt jelenti, hogy akkor haladhatnánk tovább valami más érdekes törvénnyel. Mondjuk az univerzális választások. Vagy parlamentarizmus. Szervusz Zsolt újra. No, lássuk csak. Közben ezt a részt, mert ugye elmentem szünetre, képzeld el, a TikTok az már majdnem leállította nekem, nem tudtam úgy megoldani ezt a szünetjelenetes dolgot, meg mit én nem tudtam úgy megoldani, hogy ne sírjon nekem a TikTok. És nagyon úgy néz ki, hogy az lesz, hogy mivel most elvileg kapta egy kis büntit is rá, hogy most nem nagyon mutogatja így a videót, lehet, hogy az lesz, hogy mindig újra fogom majd indítani majd a streamet, tehát teljesen lezárom és csinálok egy új részt. Ráadásul nem figyeltem oda, ezt a részt fel se veszem, szóval ez úgymond a 13. rész lesz majd YouTube-on, amiben éppen benne vagyok, és az 720p-ben fog sajnos fölkerülni, mert TikTokról kell majd lehúznom, szóval roppantul örülök neki. Na mindegy, ez van, ezt benéztem. Visszacsinálni már nem tudom, mert sajnos nem tudom. Ó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Nem tudom, neked maradt olyan kérdés, amit nem válaszoltam meg? Vagy tettél föl, csak nem válaszoltam rá? Zsolt. Na, hol lesz kész a hajó? 14 hét. Nem arról volt szó, hogy én ezekből csinálok még? Hát itt van 5. Azt mondtam, hogy rakjál ide is 5-öt. És eltünteti. Gyönyörű. Jó. Hogyha azt mondom, hogy ide rakok 5-öt, akkor jó, akkor megválaszoltam, mindent jó van. Nem akartam, hogy esetleg lemaradjak, vagy ilyesmi bármiről is. Jó, technológiában átléptük a 108-at, szépen lassan elérjük a kepet. És el tudunk kezdeni még jó, inkább haladni a technológiákba. Hála az égnek. Az összes Paradox játékot ismered amúgy, Zsolt? Vagy melyikek voltak eddig a kedvencek? Valamelyikkel játszottál? Na, készüljön már közben az a hajó. Megyek Zuluba. Támadom, mint akinek kötelező. Melyikeket próbáltad? Mely játékokat? Elvileg néz még engem valami, köszöntelek itt valaki. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán, csak nem látom kiírva a nevedet, szóval. Ja, hogy már régen játszottál. De akkor ezek szerint ilyen, te is ilyen stratégia kedvelő vagy. Na, közben eltűnt. Na, elvileg kész van a hajó. Nagyon jó, és ott van 10 is. Halleluja! Na, akkor viszont. Zuluba tudunk-e bohóckodni bármit is? Jelenleg nem. De nincs vele gond, mert küldetést fogok neki kiadni, és amondó vagyok, hogy legyen kedves itt
bemutatni az erőnket. Ezzel elkezdem a befolyásomat növelni itt ezen a területen. És így el tudok kezdeni beszélgetni itt az adott nemzetekkel. Jó. Oké, következő technológia, pszichiátria is megvan. Neked van hajóflottád? Nincs. Szóval meg kell szereznem minél előbb. Jó, még jelenleg nincs oda lehetőségem. Szerbusz Máté, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Victoria 3 gameplayt folytatom. YouTube-on majd visszatekinthető, ott van fönn egy 51 részes magyar végigjátszásom is, és ráadásul ez a rész 720p-ben fog felkerülni, mert elfelejtettem elkezdeni felvenni. Szóval roppantul örülök. Jó, közben a következő 2-es szintű technológia a productionben is megvan, ugye a porcelánokat kutattuk ki, ugye mi meg a katonai technológiára vagyunk jelenleg erőteljesen rákattanva. Te is szereted az ilyen hasonló játékokat? Próbáltad már úgy ezt a játékot, vagy akármelyik másik paradox gyártású játékot? Máté. Na lássuk, közben elkezdette feljebb ketyegni, nem kezdette feljebb ketyegni, és miért nem kezdette feljebb ketyegni? 10/7. Nem sok. Akkor mi lenne, hogyha elkezdenék veletek beszélgetni? Hogy tessék. Velük kicsit javítom a kapcsolatot. Igazából én is most próbáltam ki először, gondoltam Nigéria elődjét megelőlegezem magamnak, és akkor ő vele kezdek el itt játszadozni. Nem könnyű. Nem könnyű. Amúgy. Szervusz, köszöntelek, gyönyörű szép nap itt a Maja Games csatornán. Kérdés, óhaj, sóhaj. Ha van, ne tartsátok magatokba. És hogyha érdemesnek tartjátok az élőadást, akkor kérlek osszátok tovább. Hát ha találkozunk még olyan emberekkel, akik szeretik a hasonszörű játékokat. Meg ha kapok egy pár darab lájkot, azt is megköszönöm. Nagyon szépen köszönöm, ha tetszik, amit láttok. Jó, megvannak az egyetemek. Na lássuk, meddig fogjuk felhúzni magunkat. Még lehetne. Jó, viszont építkezni nem építkezek, pénz az meg megy fölfele. Hála az égnek. Jó, van kivetve azért adó is elég rendesen. Mi lenne, hogyha ezeket én most úgy visszavenném? Jó, tehát én amondó vagyok, hogy nem adóztatok meg semmit. Mondjuk a gyümölcsöt azt lehet, hogy meg kell. Mennyi gyümölcs van az országban? Gyümi. Van. Jó, oké. A gyümölcs az úgy marad. Igen, gyarmatosítok is. Igen. Most éppen aktuálisan már ugye befejeztem Nigéria tartományát. Éppen itt Tububa próbálok haladgatni, csak elég lassan halad a dolog. A franciák már igazából behúzták a maradékot, itt tudnék hódítani egy kicsikét, és most végre megvan a Queenie technológia, szóval elindultam erre befele, de az a baj, hogy ugye a britek is elég durván haladnak, és ők azért sokkal komolyabban haladnak, mint én, szóval tök jó, hogy nem mutatja, de ott van. Ott volt, azért mutogatja. Tehát így ennyi. Szervusz Geri, köszöntelek itt a Maja Games csatornán, és mindenki mást is, akit nem is látok. Mert csak azt látom, hogy itt vagytok, csak a nevet nem látom sajnos. Na, így mi újság?
Szervusz, hello, szia, te legyél, légy szíves, most már egy sokkal komolyabb. Hogy is hívják? Hűbéresem. Jó, viszont igen, hát azt sejtettem, hogy őt már nehezebb lesz megtörni. Viszont íve azért érdekes, mert elkezdett gyarmatosítani. És azért húztam be nagyon gyorsan, hogy hát ha akkor itt nekem elkezd majd még itt szépen gyarmatosítgatni. Na, viszont akkor mi lenne, hogyha elkezdenénk támadni Zuluba? Jó, hadsereg. Van, elvileg most már tudok kommunikálni. Zulu földre, amondó vagyok, hogy én meg szeretném hódítani Zulu földet. Buganda elvileg jön, hát az speciál annyira nem izgat. Ennyi. Én megyek Zulu földél, szeretnék az aranybányákhoz bejutni. Itt délen, Dél-Afrikába. Jó, viszont építkezni nem építkezek. Mi lenne akkor, hogyha... Értem. Akkor... Ugye elkezded építeni. Köszönöm szépen. Jó, pár darab hajózáshoz valód, és akkor ezen felül bővítem még a flottát. Merre vagy flotta? Jaj, de sok itt az értesítés. Magyaroknál egy moldáv lázadás. Hát most az engem nem érint. Ez meg azt se tudom kik, ez se érint. Geledi az elég komoly, tehát itt megy az Etiópiáért való harc, hogy Etiópia létrejöjjön. Egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy Geledi viszi a hátán a dolgot. Jó, kik vannak még? Transvaal, hát itt éppen egy lázadás van. Esetleg ebbe beleszólni? Nem. Ebben nem lehet. Szerbusz Hupi 97, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Ki van? Mit akartam? Ja igen, meg még ezt eltüntetni innen. Ki ez? Ja, ez én vagyok. Én támadok. Támadjuk Zult. Na, közbe. Flotta. Én nekem a nagyon egyszerű hajókból légy szíves, még mit tudom én. 10 gyártsál le, ráérsz gyártani szóval. Hagy szóljon. Na, király. Nagyon jó, megvan a védekezési technológia is a 2-es szintből, lássuk mi fog jönni. Igen. A német birodalom elismer minket, mint nemzetet, és 1881. április 3-ára Sokotó belép igazából a nagyok közé. Innentől kezdve most már Major Powernek számítunk a világ 13. legerősebb nemzetének. Juhú! Na, térjünk is vissza. Így a rivalizálásaim megszűntek, amiknek így nem feltétlen örülök, de a hadi technológiával haladok tovább. Jó. Akkor kivel tudok rivalizálni? Hogyne, majd mindjárt a franciákkal, persze, hogyne. Japókkal nem kell. Hát itt vannak ilyen kis érdekes emberkék. Te ki vagy? Ja, az meg a hollandok. De most a hollandokkal meg még nem feltétlenül akarom összerúgni a port. De a dánokkal igen. A dánokkal igen, franciákkal biztos, hogy nem. Te ki vagy? Chile. És te ki vagy? Ecuador. Jó. Ecuadorral is rivalizáljunk. Te ki vagy? Franciák. Franciákkal nem. Hát mondjuk Kubát még kijelölhetjük. És akkor marad azért egy kis pontunk is, hogy tudjunk. Tehát legyen mozgásterünk így a demokráciában. Britekkel mindenféleképpen, mert ők az egyik legkomolyabbak ugye a játékban. Nem rossz ötlet a németekkel való szövetség kötése akár.
De ugye engem még csak most ismertek el, egy védelmi paktumot még akár össze tudnék hozni velük, szövetséget azért nem tudok, mert jelenleg az, ha jól emlékszem, igen, egyrészt nincs oda befolyásom, ami tök érdekes. Igen, tehát pont ott nincs semmi befolyásom, más nem, majd odaküldöm a flottát, azt elkezdek velük beszélgetni újra. Másrészt pedig... Nem, nincs másrészt. Amúgy az ötlet jó. Az ötlet jó. Meg kell hagyni, az ötlet jó. Az ötlet jó, szóval amúgy azt lehet, hogy be is adjuk, csak azt nem tudom, hogy... Jó, az most megy. Szövetség. Ez 4 év. Ez nem... hol vannak a szövetségek? De el vagyok itt is maradva. Technológiába. Na, a szociáldemokrata párt itt már megjelenne, hogyha erre ráfeküdnék. Nem ez az. Pannacionalizmus. Nem, akkor elvileg lehet szövetséget is, csak meg kell csinálnom a befolyást hozzá. És akár lehetne az is, a kérdés az, hogy neki van-e szövetségese. Nincs. A világ 5. legerősebb hadseregével rendelkeznek, míg a franciák a 8-ok. Jó, az nem feltétlen baj igazából. Szóval tök jó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat, és az esetleges továbbosztást is az élőadásra. No, jó, haditengerészetből építettünk egy párat, építek még belőle. Úgy Beninbe is legyen már egy 5. De ugye nem akarod eltüntetni játék, dehogy nem. Dehogy nem, most hozzányúltam, hogy úgy imádom, komolyan. Most miért nem csinálod meg? Azért, mert nem kell több, vagy mi? Azért állítja le? Ezt nem értem. Amúgy megmondom őszintén. Na jó, mindegy. Hol tart a mi az már a beszélgetésünk? Beszáll-e ide valaki? A nagy senki. Nagyon helyes. Jó. Sereg mobilizálása. És a németek meg is keresnek. Mindjárt egyből hirtelen. Garantálják a függetlenségemet. És azt mondja, hogy én nekem cserébe ezért befektetési jogot kéne adni. Na jó, tudod mit? Próbáljuk meg beadni nekik akkor a védelmi paktumot. Na lássuk, akarnak-e nekünk valamit küldeni, amitől ők boldogok, mert kikerül a piacukról egy csomó minden. Szenet, hát küldjél nekem sok szenet. Azt nagyon szeretem. Vas, nagyon jó. Küldjél vasat is, a vasat is nagyon, nagyon kedveljük. Nagyon, tűnjen innen, létszik össz. Jó, azt is nagyon kedveljük. Mást nem. Más nem, mondjuk 25 évre. Én benne vagyok. Oké, hogy befektetési jogot fogok adni, mert 25 évre nem feltétlen biztos, hogy jó ötlet. De mondjuk, hogyha mivel te nagy hatalom vagy, nálatok nincs, nem tudjátok támogatni nekem a totál szeparatizmust. Érdekes. Érdekes. De akkor viszont melyik törvénybe tudna nekünk még segíteni? Hát interventionre nem feltétlen akarok átállni. Monarchiából monarchia maradunk, az fix. Ha mondjuk 25 évre akkor megkötnénk. Lehet, hogy ne legyek túl mó, majd a többiekkel beszélgetek. Jó, így is kacok. Én amondó vagyok, hogy még ő küld nekünk cuccokat. 25 évre megkötjük, 95% az esélyre. Tehát csak megkötjük. 25 év. Én ezt így adom. El is fogadta a sokotói koncessziót. 25 évre védelmi paktumunk van a német birodalomban. Oh yeah!
Na, nem építkezek. Miért nem építkezek? Akkor legalább kereskedjek, hogy valamit csináljak, vagy a technológiával haladjak. Na, akkor... Ide egy ötöt, meg ide egy ötöt. Úgy, technológiával haladjunk mindenféleképpen. Ó, hát Kuba elkezdett velünk rivalizálni, várható volt. Szóval. Ja, én közben meg itt a háborúval nem foglalkozok. Na, én azt szeretném, hogyha ez a sereg mobilizációban... Ja nem, nem nyúlok bele, mert akkor meg viszont leesik az organization. Tehát ilyenkor nem szabad bele nyúlni. Tehát ha ilyenkor nyújtok bele, akkor elkezd újra számolni, vagy nem tudom, nagyon durván lecsekkem, de még akár nullára is. Tehát azt előtte érdemes megcsinálni. Ez a sereg, én amondó vagyok, hogy inváziót szeretnék, ja, majd hogyha megvan a háború. Jó, senki nem szól bele nekünk a zului hódításainkba. Na, ruszkik is beszélgetni akarnak velünk, garantálják a függetlenségünket. Egy befektetési jogért. Figyelj, én adok neked egy power block bazit is. Beszélgessünk arról, hogy hajlandóak vagytok-e nekünk valami érdekességet küldeni. És akkor esetleg egy védelmi paktum. Nagyon szívesen eldumálok veletek erről. 105 deszkát, azt mindjárt nagyon szépen köszönöm, hogyha hozol. És így ennyi. Oké, és mi lenne, hogyha nekünk lenne egy védelmi paktumunk? Én azt mondom, hogy jövök neked egyel. Tehát adok egy obligation-t is. Azt megcsináljuk, oké, ő azt mondja, hogy garantálja a függetlenségemet, tök jó, és 72%-et mondjuk akár ezt is 25 évre, viszont ami a probléma, hogy a ruszkik meg a németek nem szeretik egymást, de ez csak védelmi paktum. Tehát itt bármelyik az egyik a másikat megtámadja, nekem ez itt bukni fog. Tehát ez lehet, hogy egy kétélű dolog lesz most, hogy én ezt megkötöm, vagy nem. Na, viszont most már szerintem valószínűleg a 13. résszel is nagyjából végeztem. Jó, az élő stream az folytatódni fog, én most el fogok menni szünetre. Arra szeretnének kérni titeket, hogy gondolkodjatok el azon, a kedves nézőim, hogy szerintetek érdemes-e így ebbe az álma, most az a baj, hogy ha kikattintom, akkor a ruszkiknak így elmegy az ajánlata, és lehet, hogy egy picit rombolódik a kapcsolat, na csak már beszélni nem tudok. Gondolkodjatok el rajta, és kérek írjátok meg cseten, hogy szerintetek így érdemes-e. Hát igen, akár még azt is, hogy akkor nem defenzív, csak hogy garantálja a függetlenségemet, és akkor nem zavar be úgymond semmibe. Igen, ez is egy potenciális dolog. Nem butaság, mindjárt el is fogok rajta gondolkodni. Jó, a többiektől is várok majd egy válasz, hogyha van kedvetek, írjátok meg cseten, beszélgessünk róla, hogy szerintetek hogy működhetne ez a dolog. Jó, én kipróbálom megint ezt az összeállított szünet dolgomat, amit amiért már előbb a TikTok már egy kicsit sírt nekem. Megpróbálok gyorsan ebédelni, aki esetleg még nem tette, akkor ő is menjen, tartson egy kis szünetet, és jó étvágyat kívánok neki előre is. Aztán visszatérek, és folytatjuk igazából a végigjátszást. Na jó van, addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!